Szép jó napot kívánok, köszöntök minden kedves hallgatót és nézőt. Hát legalább 10 éve nem jártam már itt Egerben, úgyhogy jó esett ide eljönni önök közé. Sok minden történt azóta, és miközben azon morfondíroztam, hogy UFO-król komolyan címmel tartok, és tartottam mostában többször az országban eladást, így a Szeged felé idejött, hogy egyáltalán érdemes-e az UFO-król komolyan előadást tartani. És ezt most komolyan kérdezem. Amikor a 21. században ott tartunk, hogy a tudomány képviselői még mindig hülyének, alkoholistának vagy hazugnak tartják azt, aki végre őszintén elmeri mondani vele történteket. Amikor a 21. században még lámpa mellett alszanak a szemtanúk, akiknek találkozásuk volt, mondjuk egy lénnyel, akik eladják a házukat, akik nem alszanak éjszaka, rettegnek, mert a saját kis biztos várukban, a házszobájukban is megjelentek az idegenek, és most a hiteles szemtanúkról beszélek, és mégsem merik elmondani, mert most már nem csak hülyének nézik őket, de esetleg a munkájukba, az állásukba is kerülhet. Nemrégiben beszélte egy pedagógussal, de mondhatnák vadászgéppilótát, aki többet nem repül, hogyha elkezd mesélni a saját élményéről. Ugye akkor Nóra Gyula is elmondta, hogy miután a titkosítás 50 éve lejárt, akkor beszélt először a saját élményéről. Annak ellenére szolgálatban történt, amit elmondott, gondolom hallották önök is. Szóval érdemes-e egyáltalán komolyan beszélni róla? Én, aki 25 év után azt mondom, hogy nem hiszek az UFO-kban. Érdemes róla komolyan beszélni? Igen, mert én nekem szilárd meggyőződésem. És önök, a szemtanúk győztek meg arról szilárdan, hogy hazánkban rendszeresen UFO jelenségek zajlanak. A legkisebb jelenségektől, a fénypontoktól egészen az emberközeli jelenségekig, illetve tovább megyek, ugye ami a legizgalmasabb téma, az eltérítésekig. Ilyenek történnek Magyarországon. Több mint 15 évbe telt a 25 éves munkámból, hogy sikerült annyi szemtanút összegyűjteni, egyenruhás szemtanút, akik szolgálatban mondják el közvetlen közelélményüket, és egy okkal több, hogy ne hazudjanak, egy okkal több, hogy ugye nem alkoholos állapotban voltak, tehát hitelesebbek az átlagembernél. Itt zárójelben jegyzem meg, hogy számomra a tanyasi ember sokszor hitelesebb, mint a városi kétdiplomás ember, hiszen a tanyán élő ember sokkal jobban ismeri a természetet, az égboltnak a jelenségeit, illetve nem készül föl, nem is hallott az UFO magazinról, de ha egyszer volt saját élménye szobán belül, azt megdöbbentően hitelesen, így sírva, remegve, cigarettával kezében mondja el sok esetben, tehát nagyon hitelesek, mert nem készült fel, de el kell neki mondani, hogy ki kívánkozik belőle, és ilyenkor olyan apró kísérjelenségek tömkelegét tudja elmondani, de csak azért, mert átélte, aminek önmagában semmi értelme nem volna. Viszont mi tudjuk, aki helyszínelnek, hogy pontosan ettől hitelesek az ő élményeik. A mai alkalommal, akkor vegyük komolyra a figurát, mint ahogy a címből is kiderült, csak mozaikokat raktam össze az elmúlt 25 éves munkámból, abból is csak a szemtanúkból, az egyenruhás szemtanúkból, ebből nézzük egy pici egymondatokat, hogy most ezek az emberek mind hülyék, mind őrültek? Vagy valóban megtörtént velük? Rendőrök, katonatisztek, pilóták, biztonsági őrök, így sorozatban 6-an, 8-an, 10. Csak úgy momentumként nézzünk bele. Mikor úgy megjelent a rendőrautó fölött közvetlen, ilyen, hogy mondjam, ilyen teljes, ilyen nem 40, hát ilyen majdnem 45 fokos szögben. A rendőrautó teljesen átvilágította, ilyen tölcsér alakú valami fény jött ki ebből a bizonyos gömbből. Miután én rávillogtam a lámpával, egy igen szűk, elmondhatatlanul színű fehér fénysugarat kibocsájtott rám, én akkor ledermedtem, néztem fel rá, hogy Atya úristen, mi lehet? Megrémültünk, meg nem tudtuk mire vélni. Először azt hittük, hogy valaki szórakozik velünk, hogy csak keresőlámpával ott játszik. De valami iszonyú közelségről láttunk egy olyan repülőtárgyat, ami hát valami félelmetes volt. Annyira jól látta ezt a repülőtárgyat, hogy meggyőződés, hogy nem lett földi eredeti ez a... Igen, nagyon közelről láttuk, és elég sokáig ahhoz, hogy a földi technika itt még nem tart, hogy egy ilyet elő tudjon állítani, és hangtalanul egy ekkora monstrum
hangtalanul tudjon repülni. Tehát valami egészen sötét tömeget lehetett sejteni, aminek a hátulján egy egészen lapos, elég keskeny lapos, kiömlő nyílásszerű valami volt látható, és ennek olyan fénye volt, mint az ívtegesztésnek, teljesen vakító fehér. Most ebből a nyílásból áramlott ki valamilyen gázszerű anyag, ami izzott, de gyakorlatilag semmilyen földi jelenséghez nem volt hasonlított. És akkor ültem, és csak így fölnézek, akkor lepődtem meg a mindenit. Mondom, mi van itt fölöttem? Nézem én, előkaptam a távcsövet, nézem. Hát az meg így volt körülbelül tőlem egy ilyen 10-15 fokos szögben. Azt körülbelül úgy tudnám jellemezni, hogy 50 méter, mint ahogy is elmondtam. Én annyira becsülöm, 50 méter hosszúra, meg egy 20-25 méter széles tárgyra, ami nem volt nagy magasságban tőlem, véleményem szerint 200 méterre, 100 méterre. Alul egy ilyen központi fénye volt, ami a 25 méter szélesre, ha becsültem, akkor szinte teljesen alul egy ilyen kör alakba fehér fény volt. Lefele az nem világított, hanem egy fényt adott, illetve körül, lőtte körbe ezek az úgynevezett pulzáló, sárga, narancssárga, piros, zöld, kék színű ilyen égők villogtak folyamatában, és hogy távcsével néztem, a kontúrvonalja meg olyan acél szürkének láttam. És a két felhősáv között általam F-117-esnek azonosított repülőtárgy jelent meg. Leszaladtam a harcáspontra, az körülbelül egy olyan 50 méter, 60 méter, és hát ugye az első az, hogy megkérdezzük a beosztottat, hogy látsz-e, van a légtérben valami, és mondta, hogy semmi, teljesen tiszta a légtér. És előtte van egy mélyedés, ahol lejárunk, majd egy partszakasz, és azon a parton én haladok a vizuális megfigyelő felé, amikor rám jön egy ilyen rendkívül kellemetlen, rémisztő félelemérzés. Általában nem vagyok majrés típus, és már számtalanszor mentem éjszaka szolgálatot ellenőrizni az objektum területén. Megpördültem, és akkor ott volt előttem az UFO. Aztán jött a jelenség, hogy lelassulok, hogy beblokkol, hogy próbálok felé, most nem tudom, hazudnék, hogy melyik lábbal, de próbálok felé mozdulni. Kérem a szkeptikusokat, kérem a tudomány képviselőit, hogy álljanak oda a katonatisztek elé, Tóth Gábor ezredes elé, aki behozta az első klippereket, vagy a határőr elé, vagy ez a századosak az érdi légvédelmi bázis váltásparancsnokként volt szolgálatba, amikor ezt az élményt átélte, és mondja a szemébe, hogy hülye vagy, hazug vagy, szerepelni akarsz, stb. Mert más magyarázatot nem tudnak mondani. És olyan emberek mondják ezt, akik életükben egyetlen helyszínen nem jártak, nem beszéltek még hiteles szemtanúkkal. Az, hogy mi jön le a médiába, azt én is tudom. Az UFO szövetséghez beérkező bejelentések 80%-ának semmi köze a hiteles UFO jelenséghez. A maradék 20%-ának még mindig a fele kevés információt tartalmaz, ami alapján el tudom dönteni, hogy valóban az volt-e. Magyarul 10%-kal lehet dolgozni, de abból ilyen történetek jönnek ki. Most a legelső alapjelenség, egy első típusú találkozás, az objektummal való találkozást láttuk, avval a különbséggel, ugye, hogy nem fénypontokról beszélünk, mert ott van a legtöbb tévedési lehetőség. Ebből a 8-10 emberből emeljünk ki egyet, mert a története megdöbbentő, ez az érdi légvédelmi bázis éjszakai parancsnoka volt. Ő ugye a pihenőben, hajnalban észrevett valamit a felhő között, nem tudta, hogy mi az, eszében nem jutott UFO-ra gondolni. Ő azt hitte, hogy úgy mondta, hogy fogtunk egy lopakodót. Mert egy radarosnak az minden vágya megfogni lopakodót, bemérni, mert ugye az elvileg nem lehet. Ugye lerohant a föld alá, mert ott nincs leszállópálya, ez légvédelmi bázis. Ott dimbes, dombos és minden a föld alatt van, és megnézték, a ma lévő hányféle radar típussal dolgoznak ott, és egyik sem jelzett semmit. De hát ő saját szemével látta azt a valamit. Akkor följön a felszínről, dimbek, dombok között, hogy azt mondja, elmegy, megnézi a vizuális megfigyelőt, amelyek ilyen tornyokban vannak a terepen, de odáig már nem tudott elmenni. És ez nagyon érdekes kérdés, mert sokan kérdezik tőlem, hogy
hogy oda lehet-e menni egy UFO-hoz, ha találkozunk vele, hogy mi lesz akkor. És én szoktam mondani, hogy általában, ha messziről megközelíted, akkor ha ők hagyják, akkor oda lehet menni. Számtalan olyan példa volt arra, hogy bizonyos távolságon belül nem engedik közelebb. Blokkolt állapotba kerül, pszichésen problémái lesznek, megfordul, menekülni vágyik, szóval teljesen a családjára gondol és menekül, tehát megfogják szó szerint és nem engedik tovább. És ekkor semmilyen kár nem éri az úriembert vagy a szemtanút, mert nem került olyan közelben. Ellenben, hogyha teljesen váratlanul mondjuk a föld alól jön ki, mint a katonatiszt, és már eleve túl közel volt az objektumhoz, mert mint kiderült, hogy ilyen 8-10 méterre volt csak tőle, akkor már ezt nem tudja kivédeni, és akkor kerülhet olyan állapotba, amilyenbe ez a katonatiszt is került, aki többet nem dolgozott, leszerelték, sokkolták, senkinek semmit nem mondhatott el, és amikor lejárt a katonai titkosítása, akkor keresett meg Szegeden, akkor került be a műsoromba, és megkérdeztem tőle, hogy és a felesége mit szólt hozzá. Azt mondja, ebből fogja megtudni. Én lopakodót indultam fogni, akár vizuálisan, akár lokátorral. És ahogy megyek tovább, egyszer csak olyan pánik, félelem jön rám, egy ilyen hihetetlen riadalom, egy szinte megmagyarázhatatlan érzés. Ismerve a történetet, mint UFO kutató, nagyon fontos tartom kiemelni azt a momentumot, hogy a levegőben is érzett valamit. Mi is igen, volt ez? Természetesen egy ilyen apró tűzszúrás, tehát ilyen nagy feszültségű, mint a nagy feszültség alatt lennék. Ez mint a bőrén, vagy az egész bőrén, testen? Az egész testen, tehát az egész testemen, inkább így mondom, tehát függetlenül, hogy rajtam volt az egyenruha, nem árnyékolta. Én szerintem egy elektrostatikus erőtérbe kerültem. Ezt most mint villamosmérnök Ezt mint villamosmérnök mondom. Aki ezt ismeri. Elektrostatikus, egy nagyon komoly, tehát egy több millió voltos elektrostatikus erőtérbe kerültem, és megpördültem, mert előttem nem volt semmi, amitől megijedjek, megfordultam, és ott állt az UFO. Illetve ott lebegett, bocsánat, nem állt, mert nem volt futóműve. Ezt most úgy mondja el, mint a piacon a krumplihús fordítva kerül. Igen. Tehát igazából ez egy döbbenetes élmény, most akkor idézzük fel újra, valami pánik, félelem, bizsergés, keresi a veszély forrását, ön előtt semmi, megpördül, megfordul, és ott áll egy objektum a placon, jól igen, értem? amit én nem UFO-nak azonosítok azonnal. Első reakcióm az, hogy itt az F-117-es. Az a úgymondott lopakodó? Az úgymondott lopakodó, az öröm. Tehát, vagy nem is öröm, hanem... Megvan az, amit a radar nem látott. Itt van előttem. Be van azonosítva. Be van azonosítva. Nem is jutott eszembe, hogy semmit nem tudok tenni. Tehát, hogy, de lényegében megvan, a tudat, hogy megvan az F-117-es. És ugye egy kicsit jobban megnéztem, mert valamennyi érdeklődés már följött bennem akkor, tehát lenyomódott az érdeklődés, lenyomta a pánik feszültséget, vagy a pánik riadalmat, és akkor nézem. Ugye a lopakodónak V-alakú, függőleges vezérsík, futómű, semmi. Tehát ennek semmi nem Tehát volt. semmi, nem látok rajta. Elég jól a Budapest háttérfényei mellett elég jól látom a sziluettet, és semmi. Egy korong. Méretre mekkora volt ez? Mérete ez körülbelül olyan 10-12 méteres átmérővel, igen, és olyan 3-4 méter magasság. Ott satszoltam én. Voltak rajta ablakok is? Igen, tehát 4 ablakra emlékszem, és megpróbáltam elindulni felé. Igen. Hogy fölmegyek a fedélzetre, hogy keresek valami bejáratot, vagy mi történik. És nem tudtam lépni. Az mit jelent? Mi volt az oka? Utólag belegondolva valószínűleg infrahang volt. Így katonai berkekből már akkor ismertük az infrahanggenerátort, illetve már rendszerbe is volt állítva, hallottam is róla, tehát valószínűleg infrahanggal bénított, nem tudtam lépni. Éreztem, hogy ez nem, hogy falnak ütközöm, hanem, hogy feszül az izmom, tehát nem enged. Nem enged, tehát ezt a jelenséget éreztem, hogy mintha tolná rá a portmétert. A bénítás tovább zajlott, tehát tovább ment, a vérnyomásom emelkedik, a fejem lüktet, kapcsolja a fedélzeti fényeket, én összecsuklom, és arra ébredek, vagy arra reagálok, hogy nincs ott senki. Félreértés ne essék, nem az ágyában ébred, szolgálatban, kint a dombok közt a placon, ott esett össze, és egy óriási dilemmába került, hiszen
úgy érezte, hogy nem alkalmas erre a feladatra, hiszen ha ő ezt látta, neki az lett volna a dolga, hogy riassza a légvédelmi bázist. Hát ott állt előtte egy azonosítatlan objektum, illetve amire beazonosította, az még nagyobb problémát jelentett. Bement a szolgálati helyére, gondolkozott, hogy menjen a parancsnokság felé, vagy menjen a szobába, és úgy döntött, hogy senki nem fogja ezt neki elhinni, papírok tömkelegét kell neki megírni teljesen fölöslegesen, agyilag teljesen kész volt, bement a szobájába, átöltözött, és ez már reggel volt, és hazament. Egy érdekesség, mikor a lakásajtához ért, és kiúzta a kulcscsomóját, 3-4 kulcs volt rajta, és abból 2, ugye a karikánál húzta ki, 2 így beállt merőlegesen a combja felé. Tehát annyira föl volt töltődve még akkor is, hogy a bizonyos típusú anyagból lévő kulcsok szinte merőlegesen beálltak a combja felé. Nagyon rosszul volt 2 napig, annyira bekerült a Honvéd kórházba, ott is elmerte, nem merte mondani, egy orvosnak elmondta, aki azt tanácsolta, hogy nem mondja el senkinek, de egyébként még sokkolták, leszerelték, többet nem dolgozhatott. 2 gyerekkel. Így remek állásban, hiszen békeidőben nincs jobb a katonatiszták állásának egy légvédelmi bázison, mert gyakorlatilag nincs munkájuk, csak nézik a radart. Tehát azért mondom, hogy kifogástalan, jó pénz, jó állás, hát ki az az őrült, aki megkockáztat egy ilyen munkahelyet, csak azért, hogy előálljon egy rémtörténettel. Viszont ha megtörtént vele, legalább akkor, amikor már lejár a titkosítása, nem bírja magába tartani. És nagyon sokan vannak így, ha esetleg önök figyelemmel kísérlik az interneten azokat a régi sztorikat, esetleg Roosevelt, ugye a Jesse Marcel halál előtt több pilóta, több ismert ember a végrendeletében, vagy a halálos ágyán elmondta, hogy nem bírta magával vinni a sírba az ilyen titkaikat, hogy esetleg objektummal találkoztak. Nagyon érdekes, hogy milyen a megítélése a 2 nagyhatalomnak, Szovjetunió, Oroszország, illetve Amerika között. Nekem úgy tűnik, hogy mind a 2 nagyhatalom már régen tudja és kezeli ezt a kérdést. Viszont úgy tűnik, hogy Amerikának sokkal több haszna vagy érdeke fűződik ahhoz, hogy ezt kifelé ne publikálja, de sokkal több hasznot húzza esetleg valami oknál fogva belőle. A másik oldal döbbenetes módon ő sem publikálja direktbe, de mégis hivatalos forrásokból is jönnek ki olyan információk, amik egyértelművé teszik, hogy az oroszok tudnak az idegen civilizáció itt létéről. Ezzel kapcsolatban szeretnék bemutatni 2 rövid anyagot. Ugye azt tudjuk, hogy a másik oldal, Roosevelt megtörténte után, 47-ben, másnap Jesse Marcel felderítő tiszt leadta az anyagot az újságnak, amiben egyértelműen leírta azt, hogy mit láttak ott és mi volt a helyszínen. Az más késő, hogy 1 napon belül hadsereg meglepte az egész bázist, vissza kellett vonnia, szegénynek nyilatkozik előtt egy fóliapapír mellett, hogy ez egy ilyen meteorológiai balon volt, és ezt látta, és hát lejáratták rendesen, mert a magasabb érdekkel ezt kívánták. Azóta a hadsereg még 3-szor hazudta újra a történetet, mert miután már kiderült, hogy sokkal több szemtanú van, mint gondolták, kiderült, hogy mégsem meteorológiai balon volt, annak ellenére, hogy dokumentumfilmek készültek jó pénzért, hogy ezt bebizonyítsák, hogy egy kísérleti objektum volt, annak ellenére később megint kiadtak egy harmadik verziót, mert ugye kiderült, hogy a lényeket is látták az objektum körül, hogy olyan objektum zuhant le, amiben kísérleti bábuk is voltak. A 4 verzióból az első volt az igaz, az még nem volt szűrt információ, és utána 3-szor hazudták újra a történetet, és azért mondom azt, hogy akkor most érdemes erről komolyan beszélni. Nézzük a másik oldalt. Ezelőtt pár évvel berobbant egy hír az interneten keresztül, nem tudom, biztos többen látták, Medvegyev miniszterelnöknek egy tévériportja után a színfalak mögött egyik sztár riporternő odaszegezte a kérdést, hogy mi a véleménye az UFO-król. Baromi zavarba volt, viszont olyan érdekes kontaktus alakult ki közöttük, és az operatőr nem így vette, és nem mikrofonra, távolabbról, atmoszféra mikrofonnal, és lehet, hogy először le se esett neki, hogy ezt most rögzítik, mert belealatszik a zaj minden. Hát volt hideg-meleg utána. Hát az egész egy komédia, Medvegyev hülyéskedett, meg nem lehet komolyan venni, mert mögötte zaj volt, meg ez volt, meg amaz volt. Kérem önöket,
Nézzük meg ezt a riportot, elhangzik talán 5 mondat, de hogyha fölfogjuk, hogy mi ez 5 mondat, akkor tovább nincs miről beszélgetnünk. És ezt Medvegyev orosz miniszterelnök mondta egy tévéadás után a színfalak mögött. Nincs megvágva az anyag, vágatlan. Lehet hallani az orosz hangot. Mi lefordítottuk, hogy jobban lehessen érteni, mert a mai generáció oroszul szerint nekem kötelező volt orosz tanulni, manapság már nem jellemző, vagy már lassan újra, nem tudom. Tehát lényeg az, hogy nézzük meg ezt a pár mondatot, és gondolkozunk erről, hogy úristen, Medvegyev mit is mondott el pár mondatban? Miniszterelnök úr, önnek tudnia kell róla, valóban látogatják földön kívüliek a bolygónkat? Először és utoljára mondom el önnek. A nukleáris indítókódokkal együtt az elnöknél vannak a top secret feliratú dossziék is. Ezekben minden megtalálható a bolygónkat látogató idegenekről. Ezeket a jelentéseket az a titkos ügynökség készíti, amelyik az országunkban tartózkodó földön kívüliek feletti ellenőrzést végzi. Az elnöki ciklus végén 2 mappát és a nukleáris indítókódokat tartalmazó kis bőröndöt megkapja az új elnök. De sokkal részletesebb információkat kaphat, ha megnézi a Men in Black című dokumentumfilmet. Hányan vannak? Erre nem válaszolhatok, mert általános pánik tör neki. Zabálták a szkeptikusok a Men in Black című filmet, ugye? Csak egy dolgot fejteni kell. Nem a science fictionről van szó, hanem azt mondta, a Men in Black című orosz dokumentumfilmet. Óriási különbség, mert nekem az is megvan. Abba katonatisztek nyilatkoznak, hogy az atomcsillagoknál milyen UFO tevékenység van, stb. És a Medvegyev azt mondta, az orosz dokumentumfilmet. Nem a mozifilmet, ami nem tudom hány részből, meg ilyen csáprágósokból áll. Na, nem tudom, ilyen szemszögből nézték-e, hogy mi volt ebben a komédia, mi volt, vágás nem volt benne. Látszik az elején, én 25 éve dolgozom riporterként is, hogy zavarba volt a kérdéstől, de azért megválaszoltam, meg is mondta, először is utoljára mondom el. Szóval semmi nem volt benne, egy váratlan kérdés, próbált röviden 3 mondatba válaszolni, nem volt komédia, nem volt megvágva, és lehet hallani az orosz hangot is alatta. Na most ezt már nem igen lehet megtalálni az interneten, egyetlen nagy tévé se adta le. Senki nem adta le érdekes módon. Na most akkor mit is mondott el? Hogy már mióta figyelik és dokumentálják az Oroszországban zajló eseteket, és felügyelik az egész folyamatot. Ezt mondja az orosz miniszterelnök. Most akkor lehet komolyan beszélni az UFO-król, vagy nem? És tudják, miért hiszem én ezt, hogy igaz? Mert ez történt most már 2 éve. Nekem van olyan videófelvételem egy orosz tábornokról, amelyik egy világ TV csatornán szintén nyilatkozott ebben a témakörben. Ez a felvétel nekem 25 éves. Egy másik nyomozás, melyet az orosz fegyveres erők végeztek, meglepő eredményre vezetett. A különleges nyomozásba bevont egyik tiszt, Vaszili Alexejev tábornok. Ma ő felel az űrkommunikációért. Alexejev tábornokot utasították, hogy nézze át az összes UFO jelentést, amely a Volga-menti térség titkos katonai bázisain történt. Egy dolgot mondhatok röviden és világosan. A nyomozást a fegyveres erők folytatták le, a Tudományos Akadémia és a titkos szolgálatok segítségével. Helyszíne az egyik Volga-menti titkos katonai bázisunk volt, ahol maga a jelenség is gyakran előfordult. Bizonyítást nyert, és végül hivatalosan jelentettük is, hogy semmiféle titkos fegyverkísérlet nem lehet a háttérben. Nem voltak még a fejlesztésnek abban a stádiumában, és felmerül a kérdés, hogy akkor mi lehet ez az egész?
Annak ellenére, hogy az alábbi kijelentés megfogalmazásáról megoszlanak a vélemények, a tisztek, akik felelősek voltak ezért a kiemelt feladatért, kötelességüknek érezték jelenteni, hogy végül arra jutottak, valószínűleg egy idegen civilizáció jelenléte a magyarázat. Ezt az álláspontot képviselték úgy is, hogy jól tudták, egy efféle elképzelés előterjesztése nehézségekbe ütközhet. Ezt az állítólagos jelentést sosem hozták nyilvánosságra, még a létezéséről sincs bizonyíték. Annak a lehetősége sincs kizárva, hogy az oroszok is, akár az amerikaiak arra használják az UFO jelenséget, hogy legféltve őrzöttebb katonai titkaikat leplezzék vele. Tiszti becsületszavamat adom, hogy a katonai övezetek helyszínével kapcsolatos információ kivételével, ami miatt nemzetvédelmi bonyodalmak támadhatnának, minden más, a jelenséggel kapcsolatos témáról a lehető legnyíltabb szívvel beszélek bárkivel. Az UFO-k földön kívüli eredetűek. Még ha ez is a titkos volgamenti nyomozás végkövetkeztetése, olyan válasz ez, amelyet egy magasrangú tábornok komolyan támogathat? Azt hiszem, már többször is kifejtettem, hogy igenis támogatom az elképzelést, mely szerint ezek a tárgyak földön kívüliektől származnak. Azt is szeretném hangsúlyozni, hogy ha megnézzük az összes fellelhető bizonyítékot és esetleírást, akkor semmilyen más magyarázatnak nincs többé értelme. Szóval ott tartottunk, hogy komolyra vesszük a figurát. Orosz miniszterelnök, Tóth Gábor ezredes, aki behozta a grippeneket, katonatisztek, biztonsági őrök, mind-mind szolgálatban, az érdi légvédelmi bázis parancsnoka szolgálatban. Most akkor mi van? Mit csináljunk? És erre azt mondja a szkeptikus, hát ez hülyeség, ez még mindig hülyeség, mert az nem igaz, hogyha tényleg itt vannak már, akkor miért nem veszik fel nyíltan velünk a kapcsolatot? Miért nem szállnak le a főtérre? És akkor meg szoktam kérdezni, hogy most egy mondatban válaszoljak, vagy egy napig beszélgessünk róla. Mert a főt drága a parkolójegy. Ez a rövid válaszom. Hát Szegeden borzalmas. De itt is egy rohangáltam le, mert egyik volt parkolás. Na szóval a hosszabbik válasz az tényleg sokkal hosszabb, de csak úgy nagy vonalban fussuk át, hogy van annak értelme, hogy fölvették velünk már a kapcsolatot? Igen, föl. A kapcsolatfelvételek minimum 3 féléjéről ismerünk. Egyik a nagyhatalmakkal, én azt mondom, ez már régen megtörtént. A másik egyes emberekkel, szemtanúkkal, kontaktokkal, ez is régen megtörtént. A harmadik a nyílt kapcsolatfelvétel. Ez meg nem történt, és nem tudom, hogy valaha meg fog egyáltalán történni, mert úgy tűnik, hogy jelenleg egyik félnek sem érdeke a nyílt kapcsolatfelvétel. Miért? Nézzük a nagyhatalmakat. Ha valamilyen szinten hasznot is húznak ebből a lebatisztunk dologból, technikailag sok mindenben lehet, fogalmunk sincs arról, hogy milyen hasznot húzhatnak, de azért, ha valaki elolvassa a Roosevelt könyvet, ami a 50 évvel jelent meg az incidens után, az nagyon jó, ebben nagyon sok minden, egy katonatiszt írja, aki ebben foglalkozott, nagyon jól leírja, hogy a szilícium alappaptól kezdve sok minden, nyomtott áramkörök, hogy mikor a kevlár, a golyóálló mellé, hogy jött. Szóval nagyon sok mindent leír, ami olyan robbanásszerűen jött be a technikai fejlődésünkbe, de nem is ez a lényeg. Nézzük a másik oldalát, hogyha ők valóban ide járnak, tehát nem kíváncsiskodó turistákkal állunk szemben. Nekük érdekük. Legegyszerűbb. Csupán légikütőint használják a földünket, ugye az univerzumban. Kell egy bázis, ahol dekkolnak, tankolnak, bármi, sok mindent csinálnak. De ennél szerintem sokkal többről van szó, mert ez a bolygó az emberrel együtt óriási nyersanyagbázis. És itt jön a mi szerepünk. Hiszen rengeteg olyan szemtanú van, akivel felvették a kapcsolatot, vannak olyan típusú szemtanúk, illetve kontaktok, akik az időről visszajárnak, és úgymond élő anyagot visznek el, ha valaki belolvas a könyveimben, konkrét példák le vannak írva, és meg is mondják neki, hogy hány évenként, és mit, és hogyan. Vannak olyan kontaktok, akinek a családjával, a gyermekével foglalkoznak, hogy 3 hónap után eltűnik az ikerterhesség egyik magzata, és a szülőasztalon rákérdez az orvos, hogy itt 2 gyerek volt, hol a másik, most csak
kapkodok egy picikét, hogy lássák, hogy milyen szempontból lehet nekik fontos a földi élővilág, és még ki tudja, mert nem ismerjük a technikai fejlődésük szintjét, és mi az, ami nekik óriási érték, mert mi ebbe a bolygóba beleszülettük, és igazából nem is tudjuk értékelni, hogy mink van. Amire tudjuk, már lehet, hogy késő lesz. De van ennek egy másik oldala is, amíg az Amerikai Egyesült Államok elnöke, a nagyhatalom, nem tud kiállni és azt mondani, hogy igen, valóban 50 éve hazudunk önöknek, bár ezt már kezdjük megszokni. De azt már kevésbé, hogy azt bejelentse, hogy nem vagyunk urai a saját egünknek. Mert abban a pillanatban ki tudja, hogy hány 100 és 1000 ember, aki azért nem mert elmondani, mert féltette a munkáját, féltette a szomszédától, stb., akinek benn jártak a házszobájába, aki lámpa mellett alszik, elköltözik, és érzi azt, hogy nem ura a saját kis birtokába, a házszobájába, hogy akkor mégsem vagyok őrült? Akkor mégiscsak igaz, hogy elrebíték a magzatomat? Akkor mégis igaz, hogy többször eltérítettek, és olyan élményeim vannak, hogy itt vagyok, ott vagyok, gyerekek közt vagyok, és a gyerekem is arról beszél, hogy anya, te is ott voltál? Együtt voltunk? És hogy valaki védjen meg, mert félek. Ez nem fog megtörténni. Ki tudja, hogy hány ezer, hány tízzer, hány százezer, hány millió emberrel történt ilyen szintű kapcsolatfelvétel. És itt van a dolog lényege. Na de térjünk vissza. Az idő rövidsége miatt csak morzsákat szerettem volna szó szerint figyelemfelkeltésből önöknek feldobni. Ugye beszéltünk szemtanúkról, beszéltünk olyan emberekről, hivatásos tisztekről, akiknek közvetlen munkakapcsolatuk volt az idegen lényekkel, illetve ennek a kutatásával. Az utolsó bejátszásban egy olyan CIA tiszt halála előtt több mint egy órás beszélgetésben mondja el, hogy hogyan került a Kék Könyv projektbe, hogyan csöppent bele, milyen munkát végzett, és rengeteg mindenről beszél, ebből egy pár percet csak kicsit kóstoljunk bele. A következő felvétel 2013. március 5-én az Egyesült Államokban egy közelebbről meg nem nevezett pontján készült. Igen, mindannyian megöregszünk. Én is már 77 éves vagyok, és nem fogok örökké élni. Szóval, ha ez a vértisztító eljárás, amelyet rendszeresen kapok, már nem fog használni, akkor legfeljebb néhány hónapom lesz hátra, mielőtt leáll a vesém. Szóval leginkább ezért akartam, hogy most kerítsünk sort erre az interjúra. Azt mondta nekem, hogy amit ön tud, az túl fontos ahhoz, hogy az emberek ne tudjanak róla. Igen. Akkoriban felvett nevem volt. Sohasem használhattam a valódi nevemet. Abban a projektben kezdtem meg én is dolgozni, amelyben ő már benne volt. Ez volt a Kék Könyv projekt, amely részben átverés volt. Azt állítja, hogy a Kék Könyv projektben feldolgozott egyes esetek teljes egészében valótlanok, puszta kitaláció? Igen. De a hozzánk került ügyeket, ha jól emlékszem a nevére, a Marylandben található Fort Belvoir támaszpontról kaptuk. Mármint Fort Belvoir? Igen, és nem a Pentagonból, vagy nem a CIA főhadiszállásáról kaptuk őket, hanem Mexikóból vagy Olaszországból érkező észlelésekről szóló jelentéseket kaptunk. És nekünk el kellett utaznunk ezekhez az észlelőkhöz, hogy kiderítsük, ezek valóban releváns esetek, vagy sem. Akkor még csak nemrég kerültem a hadseregbe, új voltam a cégnél. Így akkor még nem igazán volt tudomásom az ott folyó dolgokról. De a főnökünk bevezetett a Kék Könyv projektbe, és megmutatta, hogy mi mindent találtak eddig. Amit a szürkékről, az idegenekről, a Roswell incidensről tudott.
Hogy érezte magát, amikor ezeket az információkat a nyakába öntötte? Amikor először hallott ezekről a dolgokról, teljesen le voltam döbbenve mindentől. Majdnem azt mondtam neki, nem vagyok biztos benne, hogy meg tudom ítélni, hogy mi a valóság és mi nem az, mivel nincs elég tudomásom róla. Erre ő mit mondott? Azt felelte, hogy fel kell építenünk az információt, ahogy haladunk, és akkor majd meglátom, hogy működnek ezek a dolgok. A másik dolog, hogy nyilván szeretett volna beszélni erről a családjának, közeli barátainak. Nem beszélhettem erről senkinek. Valójában esküt kellett tennem, hogy senkinek nem fogom elmondani. A nagy részét 40 évig, de voltak olyan dolgok, amelyeket 50 évig. Ami 2010-ben telt le. El tudnám mesélni folyamatában, hogy mi történt, miután leszálltak, hogy mit látott? Körülbelül 20-25 kilométerre délre vittek minket az S4-es létesítményhez. Ott különböző garázsajtókat nyitottak ki nekünk. És ezek mögött, a garázsajtók mögött különféle csészeajformájú járművek voltak. A legelsőben volt a Roswell mellett lezuhant jármű. Ez láthatóan sérültnek tűnt, de a benne utazó idegenek közül 2 túlélte a zuhanást. A Roswell jármű mellett volt ott más is, amit látott? Ez a Roswell jármű nagyon különös volt, mert miközben ránézésre nagyon nehéznek tűnt, oda mentünk a közelébe, és könnyedén meg tudtuk mozgatni. Az egésznek a súlya nem volt több, mint 100-120 kg. Azt meg tudták mondani, hogy miféle meghajtással működött? Igen, ez egyfajta fordított gravitációval működött. Hogy fogadta ön ezt a bizonyítékot? Később megnéztük közelebbről is, és az ezredes azt mondta, minden, ami itt van, az egy szürke idegennel folytatott beszélgetés eredménye. Mit érzett abban a pillanatban? Az jutott eszembe, nem hittem volna, hogy amit eddig csak filmeken láttam, az a valóság. És hogy nézett ki ez a szürke idegen? Le tudná írni? Ennek egy kicsit olyan távol-keleti beütése volt. Azon tűnődöm, ha majdnem olyan volt, mint egy ember, akkor mi volt rajta az, ami mégis eltért az emberétől? Ami nem olyan, mint az embereken, az a bőre tónusa, illetve alapvetően az alakja és a mérete. Mekkora volt a feje egy átlagos emberi fejhez viszonyítva? Az agya mintha egy kicsit nagyobb lett volna. Ezen kívül az óra nagyon-nagyon kicsi volt, a fülei helyén pedig mintha csak lyukak lettek volna. A szája is nagyon pici volt. Hát ugye milyen gyorsan eltelik a 40 perc. Megpróbáltam csak mozaikokat önöknek bemutatni, és mindenki rakja össze magának, hogy hol tart ma az UFO kérdés a fejekben. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak.